Na szavaztok, hely! Óriási sok szeretettel köszöntök mindenkit. Miért ilyen fura a kép? Hát azért, mert pontosan ugyanazon a beállításokon vagyunk, mint amikor utoljára találkoztunk. Itt van lent. 8K, 25, és a lényeg, hogy 1/51 záridővel szép természetes sima képünk legyen. Cserébe mindjárt megjavítjuk a képet, mert megérkeztek a tuti kis ND filtereim, és ez itt a megoldás. Felpattintunk egy ND16-ot, hogy lássatok is. Ez az. Na, remélem valamivel jobb lett a sztori. Ó, király! Továbbra is fent van makrolencse, beépített mikrofonon vagyunk, remélem vállalható. Megmutatom a pályát, mert szerintem nagyon szép. Hopp. Itt vagyunk az egész jól befagyott Orfűi-tó kellős közepén. Úgy látom, itt-ott még kevés is lesz talán ez az ND16. Nézzünk meg egy 32-t, legalább látjátok a különbséget. Szóval ez az a készlet. A Freewell nekiesett és gyártott egy ilyen 4-es csomagot, ami egy ND8 felhős időre, egy 32 napsütésre és egy 64 brutál napsütésre. Cseréljük le a 16-ot egy 32-re. Hopp, ez leugrik, vissza a helyére. És akkor nézzük meg ugyanezt 32-vel. Ugye, ha záridőkkel szeretnél szórakozni, akkor na ez most itt az ND32, talán ez az, ami itt a legjobban a kiskép alapján megfelel ezeknek a napos körülményeknek. Még így is a full szemben nap az egy kicsit kiég, de a többi az egész jól néz ki. Aha, és itt magamat látva nagyon picit sötét is, de ha már itt tartunk, maxoljuk ki, felpattintjuk a 64-est is. Ugye az messze nem egy nyári napsütés, ami most itt van, de ha már elkezdtük tesztelni, akkor menjünk is körbe. Ez egyébként semmi menet, semmi nincsen, ezt a makro lencsére így rá kell nyomni, és itt belül van valami kis gumi rece, amivel ilyen szépen rászorul, ezt így egyszer rányomtuk, és ott marad. Na, ez a max, most vagyunk ND64-en, legalábbis ebben a készletben, aztán nem úgy tudtok erősebbet venni. Aha, wow, nagyon szép a tó. Én még soha nem voltam befagyott Orfűi tavon, szerintem más tavon sem nagyon, és ez most nagyon tetszik. Nem is tudom, hogy a kiskép alapján, hogy legyen, fennmaradjon-e a 64. Na, swipe screen to unlock. Szeretném. Nem áll. Jó, na most feloldott. Jó, én most azt mondom, hogy messzire, hogy ez a 64, ez sok. Visszamegyek 32-re, aztán majd mondjátok meg, hogy ti mit láttok, mert ez így, ahogy van, vágatlanul fel fog cuppanni. Oké. 8K, 25, 1/51 záridő, ND32-vel. Igazából ezért is jelentkeztem be. Régen találkoztunk már hosszú hetekkel ezelőtt, azóta nagyon nem volt téma. Mi makrolencsét kimaxoltuk, éjszakai beállításokat kimaxoltuk, és most ez az MLND, azaz Macro Lens ND, az Action 6-hoz, amennyire tudom, egyedül a Freewell állt rá erre, hogy ezeket gyártsa. Én tökre örülök, hogy ez megjött. Bocs, hogy nem hoztam mikrofont, remélem tök vállalható így is a hang. Addig is iszunk egy forró teját itt a jégmező közepén. Megvan akkor a 20-26-os kamerám, tök mindegy, hogy mi fog idén jönni, én ezt így meghagyom. Amin tanakodtam, és a segítségeteket kérem, most már ez egy elég szép kis közösség van itt, körülbelül havi 10 000 néző, 2000 fölött, a feliratkozók száma, köszönöm szépen, ha friss vagy, akkor nyomj egyet ott lent megerősítésnek, egy ilyen jó szabot. Szóval, hogy tech csatorna, egyértelműen a drónok, kamerák miatt jártok ide. Most az az egészen konkrét kérdésem, hogy mi van akkor, hogyha mondjuk pár hetente jön egy olyan videó,
ami az Action 6 és a Mic 3 elkísér engem valahova, és valamilyen hétköznapi szituációban úgynevezett vlogolás történik. Ez benneteket érdekel-e, az én személyem, stílusom leköt-e titeket annyira, hogy ezt nézzétek, még akkor is, ha esetleg nincs friss tech tartalom. Ugye várjuk a Pocket 4-et, vegyes érzésekkel várom, mert nem szeretnék már megint mindent eladni. By the way, menet közben már elkelt nem csak a Pocket 3, de a Neo 2 drón is, és még a DJI Nano kamerán is túladtam, ezt is mondtam múltkor, úgyhogy all in az Action 6-ra, a Pocket 4 ezzel még változtathat, majd meglátjuk. Forró mézes mentateja egészségetekre. És ugye az Avatar 3, ami még jöhet pár héten belül a 3D-s funkcióival, meglátjuk, hogy mi fog belőle kijönni, illetve 360-as, bocsánat, funkciókkal jön valószínűleg az Avatar 3. De mondom, ilyen vibe-olgatós, beszélgetős, vlogolós, ilyen szebb tájakat megmutogatós videókra vagytok-e kíváncsiak? Ez itt a kérdésem, itt a 6,5 percnél. És mit akartam még kérdezni? Ja igen, hogy amúgy az Action 6-ra, hogyha még van bármilyen kérdés, vagy valamilyen körülmények között nyúznom kell, én azt mondom, tényleg, várjál már, miért nem állítunk egy jó personal focus-t, ha már a makro lencse itt van. Amúgy és nem tudom így megmutatni, de az ND filter azért még nagyobbá teszi a lencsét, de a makro beállításokban nem zavar, tök jó mögé lehet nyúlni, egy nagyon picit beletakar ebbe a szembe kijelzőbe, de én azt gondolom, hogy ezt túl lehet élni. Na, hogy igen, tehát, hogy szerintem sikerül szintet lépni ezzel az ND filterrel, remélem, hogy szépek lesznek ezek a felvételek. Ugye, hogyha túl napos időben mész autóbeállításokkal, akkor nagyon-nagyon lecsökkenti a záridőt a kamera, nagyon szűkre veszi a dolgokat. Ugye ráadásul most F2 beállítással megyünk, ami miatt különösen kéne az ND. Ugye ha F2-ről átmész F4-re, kicsit megváltozik a kép, kicsit kevésbé mosódik a háttér, cserébe mondjuk egy kb. ND8-nyi sötétítést ki tudsz vele küszöbölni, tehát elmész F2-be egy kicsit világosabb időbe, és gyorsan átugrasz F4-re, akkor ott még nem feltétlenül kell ND filtert felraknod. Lényeg, szerintem most maxoljuk ezt a kamerát, ezzel a spec makro lencsével, és az ND filterekkel együtt, szerintem ez a teteje, és akkor itt körbeértünk, itt vannak az ND filterek, itt a készlet, hogy azt mondom, hogy ha már ennyit belefetszölsz, és ennyit bingizel a beállításokkal, és ennyi plusz eszközt veszel hozzá, akkor jön ki igazán az Action 6-nak az ereje. Ha szeretnél, többen kérdeztétek, sima autó beállításokkal, nem tudom, motorozni, bringázni, bármit sportolni, és azt rögzíteni, akkor kiméld meg a briefkódat, meg a bankkártyádat, és egy sima Action 4, most már szinte gombokért kapható, tökre ki fogja elégíteni a szükségleteidet. Úgyhogy az Action 6 azt szerintem erről szól, hogy valójában nem is csak akciókamera, vagy annak idézőjelbe kár, hanem ezek a vlogolós, művészkedős, szép képi világra törekedő arcoknak való inkább ebbe az irányba mentünk el. Látja ezt a trendet a DJI, hogy egyre többen vlogolnak akciókamerákkal. Az Action 6 ezt szolgálja ki. Wow! Na. A videó vége felé megadom nektek az esélyt, hogy lássatok tőlem egy hatalmas kori perecet, és csak hogy legyen valami dinamikus ebben a videóban, ha már vágás és zene nincs, viszlek egy kört itt téged a sportfűi tavon. Szóval egy szó mint 100, a DJI Osmo Action 6 8K-ban forgunk, ígértem nektek a 8K-s felvételeket visszabutítva 4K-ra, ilyen is lesz majd,
mert ott is jönnek ki érdekes különbségek. Íjjá, itt most nagyon nem látszódom, mert hogy fény-árnyék. Oké. Na, ezt is kommenteljétek be, hogy ilyen körülmények között elég volt-e az ND32, vagy esetleg kellett volna a 64. De még egyszer igazából kicserélhetjük. Itt van kéznél. Azért mégiscsak tél van. Nem hiszem, hogy ide kell 64, de nézzünk még egy próbát. 32-es levesz, 64-es fölrak. Egyedül a Freewell gyárt ilyen ND-ket, ami rámegy a makró lencse tetejére. Tehát még egyszer Freewell ML ND-k. Itt vannak, ez a kis csomag. Berakom ide a leírásba az én affiliate linkemet, amivel támogathatjátok a működésemet, ha rajtam keresztül rendelitek meg ezt a cuccot. Annyit azért elárulok tök őszintén, hogy bár egy baromi jó kis cucc, ha már van makrolencséd, akkor szerintem kötelező. Látjátok, hogy mennyivel feldobja a képminőséget. Ez a kis rés itt a jégen, ez nekem para, plusz már kicsit messze kerültem a cuccomtól. Na, szóval, hogy azt még azért elmondom tök őszintén, hogy azért volt egy elég komoly káváriám a rendeléssel. Ez a motyó Hongkongból érkezik, és bizony rám csapták még a vámot, áfát, meg mindent, ami létezik. Szóval ND64-en vagyunk, nem tudom, hogy érzitek, a kisképernyőn figyelve. Az a luk se néz ki valami túl bizalomgerjesztően, de nem baj, ha meghalok itt az orrfűi tavon, legalább veletek együtt teszem, már megérte. Szóval én csak a kisképet látom, és straight off the camera megy majd föl az egész YouTube-ra, úgyhogy kérem a komment cunamit, hogy ehhez a telibe napsütéshez vajon a 25 FPS 1.51 záridőhöz ND64 vagy ND32 dukál, szavazzátok meg. Még egy picit visszateszem a 32-t, és akkor a Freewell ML ND for Osmo Action 6, így fordulok, tesztünk élőben az orrfűi tóról. Ennyi is volt. Szerintem egy kurva jó hardware, akartam, hogy első kézből ezt tőlem ismerjétek meg, és ami még érdekes, hogy konkrétan ezt a kis eszközt, vagy ezt a ND filter készletet, ez a 32-es, ez jó, szóval ezt az ND32-es történetet, ez azért is szívem csücske, mert ezt konkrétan egy-két youtuber buliszta ki az elején a Freewellnél, hogy figyelj már srácok, hát ezt gyártsátok már le, visszanyunk Infinite Focusra, mert szerintem egy csomó autofókusz kocka volt itt az elmúlt pár percben. Nem kockáztatunk tovább, szóval vissza ND32-re, és hogy ezt a hardware tényleg YouTube influencerek buliszták ki, és hát nyilván nem olyanok, akik síelésre vagy bringerezásra használják ezt a kamerát, mert azoknak semmi szüksége ND32-re, a síelést nem ezzel fogod fölvenni, nem ezzel fogsz bugdácsolni a hóban, hanem nyilván szőrén autóbeállításokkal fogod vinni magaddal a kamerát. Na, hogy legyen jó a fény, és még korizni is tudjak. Hang milyen? Visszaszavazzátok a Mic 3-at, vagy lehetnek még ilyen szőrén mikrofonos vlogok. Úgyhogy kérem szépen a véleményeket, képminőség, beállítások, a 8K, ND filter, hangminőség, bombázzatok meg, tényleg találkozzunk újra a kommentekben, imádom a közösséget, tök jó, hogy rengetegen hemzsegtek a videók alatt. És ugye még egyszer az a kérdés is, hogy esetleg kevésbé tech jellegű, a kicsit mondjuk magánéletibb vlogolós dolgok jöhetnek-e, esetleg valami kávés téma, gondoltam még arra, hogy esetleg Pécs környéki jó helyeket bemutatni, erre vevők lennétek-e, vagy azt mondjátok, hogy ne, mi a tech cuccok miatt járunk ide kizárólag, és csak olyat vagyok hajlandóak tőled nézni, úgyhogy felejtsd is el a többit. Na, én örülök, hogy kidumálhattam magam, köszönöm, hogy meghallgattatok, kommentekben találkozunk, még itt nagyon filmesen átcsúszok a kamera fölött.
Cső, cső, cső.